Sziasztok! Ti mit csináltok egy átlagos napotokon? Ebben a videóban elmesélem az én napi rutinomat, amiből ti is át tudtok venni egy csomó hasznos kifejezést és igét. Először elmesélem, hogy milyen egy átlagos napom, utána pedig közösen gyakoroljuk a fontosabb kifejezések és igék kiejtését is. Készen álltok? Alszok. Felébredek. Reggel 6-kor. Természetesen megpróbálok visszaaludni. De az ébresztő órám másképp gondolja. Undok egy eszköz. Felkelek. Átmegyek a másik szobába. Kikapcsolom az ébresztőt. Nyújtózkodok. Ásítok. Felhúzom a redőnyöket. Kinyitom az ablakokat, hogy kiszelőztessek. Húzatot csinálok. Beágyazok. Megvetem az ágyam. Elmegyek vécére. Kezet mosok. Megmosom a kezem. Arcot mosok. Megmosom az arcom. Fogat mosok. Megmosom a fogam. Elektromos fogkefével. Utána kimegyek a konyhába. Csinálok egy zöld teát. Éppenséggel 2. És hidegen. A korsóba teszek egy filtert, kevés sót, taurint és BCAA-t. A kancsóba kevés sót és 2 filtert. A kancsó teát későbbre hagyom. A korsót felkeverem. Kiporciózom a napi vitaminjaimat. Átsétálok a nappaliba. Kinyitom az ablakot, és 5 percig napozok. Közben beveszem a reggeli vitaminjaimat, és megiszom a korsó teám. És csak nézem az eget és a felhőket. Aztán megcsinálom a napi Anki kártyáimat. Ezek szótanulós kártyák. És azért fejjel lefelé, hogy nyúljon a gerincem. 5 percet mobilizálok és nyújtok. Hengerezek. Áthengerezem a vádlimat, a combomat, a hátamat. Mobilizálok. Nyújtok. 5 percet meditálok. 15 percet gyakorlom az amerikai akcentust. Többek közt minimál párokkal. Sheep, ship, sheet, shit, beach, bitch. És nyelvtörőkkel. What noise a noise an oyster? Any noise a noise an oyster, but a noisy noise a noise an oyster more. How much wood could a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? As much wood as a woodchuck could chuck if a woodchuck could chuck wood. Átöltözök edzőcuccba. Edzek 30-60 percet. Googolok felugrással, 20 kilóval, 36 kilóval, fekvőzök, húzóckodok, alsó fogással,
széles felsőfogással, szűk alsófogással. Hasazok. Hasprésezek. V-tartást csinálok lógva. Nyújtott lábemeléseket csinálok. Plenkelek. Oldalsó plenket csinálok. Felülésezek. Tolóckodok. Gyűrűn is. Bicepszezek kézisúlyzókkal. Bőrpizek. Ugrókötelezek. Nyújtok. Leviszem a szemetet. Elmegyek a spárba banánért. Lemérem a banánt. Sorban állok. Hosszan. Fizetek. Elmegyek sétálni egy közeli erdőbe. De kézen? Szóval kézen járok. Utána otthon kezet mosok. Iszok egy fehérjesséket 3 banánnal és mogyoróvajjal. A mogyoróvaj cukor és pálmaolajmentes. Ez a reggelim. Utána elpakolok. Elmosogatok. A mosogatógép lejárt. Tegnap este indítottam el. Kipakolom a mosogatógépet, a tányérokat, az evőeszközöket, és minden mást. Berakok egy mosást. Kimosom a ruháim. Kimosom a szennyest. Visszaviszem a szennyes ládát a helyére. Levetkőzök. Lezuhanyzok. Megzuhanyzok. Megmosom a hajam. Megtörölközök. Felöltözök. 11-re jön a személyjegyzettem. Tessék. Edzést tartok neki 1,5 óráig. Aztán olvasok 20 percet. Néha akár 30-at is. Nagyon fontosnak tartom az önfejlesztést. Egy nap akár több könyvet is elolvasok. Szeretem az önéletrajzokat, a fantazikat, például a Gyűrűk urát, és nem utolsó sorban az önsegítő könyveket. Olvasás után YouTube videókat készítek a saját csatornámra. Bocsánat. Elnézést. Sajnálom. Lejárt a mosás. Kipakolom a ruhákat a mosógépből. Kiteregetek. Délután órákat tartok a magyarul tanuló diákjaimnak. Feljövök az emeletre. Feljövünk az emeletre. Not jövünk, but feljövök az emeletre. Feljövök az emeletre. Feljössz az emeletre. Feljössz az emeletre. Feljön az emeletre. Feljön az emeletre. Feljövünk az emeletre. Feljövünk az emeletre. Feljöttök az emeletre. Feljöttök az emeletre.
feljönnek az emeletre. Feljönnek az emeletre. Nagyon jó, király. Na. Eszik egy falatot. Eszik egy falatot. Ha? Eszik. So, eszem Eszem. egy falatot. Eszel egy falatot. Eszik. Would it be eszik again? Igen, csak eszik. Aha. Eszik egy falatot. Eszünk egy falatot. Esztek egy falatot. Aha. Esznek egy falatot. Nagyon jó, király. Jól van. Let's go. Este vacsorát főzök. Már éhes vagyok. Nem bírok várni. Muszáj ennem egy kis szalonnát. Szalonna. Vágok egy kis szeletet. Csak egy katonát. Sokkal jobb, mint egy szelet csoki. Közben kész vannak a pasírtok. Utána vacsorázok, és közben filmet nézek. Húzd már onnan! Siess már! A kurva anyád! Most a macskát üldözöd? Húzd már el a hajóról! Hagyd már azt a macskát! Na jó. Ezt nem bírom. Bemutatjuk a Jó Barátok című filmsorozatot. Randi vagy nem randi? Ez itt a kérdés. Nem hiszem el, itt is macska. Na, ezekkel a sorozatokkal. Megyek aludni. Lefekvés előtt viszont még röviden elmegyek bűnt üldözni. Hajnali 4-re ülök haza. Lefekszek aludni. Alszok. Felébredek. Visszaalszok. Felkelek. Kikapcsolom az ébresztőt. Nyújtózkodok. Ásítok. Felhúzom a redőnyöket. Kinyitom az ablakot. Kiszellőztetek. Húzatot csinálok.
Beágyazok. Beágyazok. Megvetem az ágyam. Megvetem az ágyam. WC-re megyek. WC-re megyek. Kezet mosok. Kezet mosok. Megmosom a kezem. Megmosom a kezem. Arcot mosok. Arcot mosok. Megmosom az arcom. Megmosom az arcom. Fogat mosok. Fogat mosok. Megmosom a fogam. Megmosom a fogam. Csinálok egy teát. Csinálok egy teát. Edzek. Edzek. Googolok. Googolok. Fekvőzök. Fekvőzök. Húzóckodok. Húzóckodok. Felülésezek. Felülésezek. Nyújtok. Nyújtok. Kiviszem a szemetet. Kiviszem a szemetet. Elmegyek a boltba. Elmegyek a boltba. Sétálok. Sétálok. Elmegyek sétálni. Elmegyek sétálni. Reggelizek. Reggelizek. Ebédelek. Ebédelek. Vacsorázok. Vacsorázok. Elmosogatok. Elmosogatok. Elindítom a mosogatógépet. Elindítom a mosogatógépet. Kipakolom a mosogatógépet. Kipakolom a mosogatógépet. Berakok egy mosást. Berakok egy mosást. Kimosom a ruháim. Kimosom a ruháim. Kimosom a szennyest. Kimosom a szennyest. Levetkőzök. Levetkőzök. Lezuhanyzok. Lezuhanyzok. Hajat mosok. Hajat mosok. Megmosom a hajam. Megmosom a hajam. Megtörölközök. Megtörölközök. Felöltözök. Felöltözök. Olvasok. Olvasok. Kiteregetek. Kiteregetek. Vacsorát főzök. Vacsorát főzök. Filmet nézek. Filmet nézek. Bűnt üldözök. Bűnt üldözök. Lefekszek.
Lefekszek. Lefekszek aludni. Lefekszek aludni. Belájkolod a videóm? Semmi sem okozna nagyobb örömet. Ha szeretnéd, hogy több időm legyen ilyen videók készítésére, akkor tudsz támogatni is. Hogyan? Kétféleképp. Az egyik a Patreon. Havonta egy kisebb összeggel tudsz támogatni. Van 3 csomagom. Egy sima támogatói, a nagy lelkűek, és 2 olyan, amiben extra dolgokat is kapsz. Az eltökéltek csomag, és a rettenthetetlenek. Mik azok az extra dolgok? Például rövid történetek szókincsel, hang- és videófelvételek leírattal, YouTube előzetesek és sok minden más. Jól hangzik, lecsekkolom. És mi a másik módszer, amivel támogatni tudlak? Egyszeri adománnyal. Vehetsz nekem gulyást a buymeacoffee.com/hunfun linken. Köszi az infót! Ha már itt vagyok, akkor a csatornádra is feliratkozok. Jól teszed. Van sok másik videóm is. Csekkold le őket. És ne felejtsd, a gyakorlás teszi a mestert.